A tanulmányi kirándulás első állomása a 12. alkalommal megszervezett Széki Napok elnevezésű népzene és néptánc tábor utolsó zárónapja volt. Később még vissza fogunk térni Székre. Jó napot kívánok! Jó napot! Meg kellett volna mondja ez a Babics Lorence, hogyha tudta, hogy... De azt mondta, hogy beszélt magával. Beszélt a... Igen, megmondtam ki. Az anyja. Jó. Mondja ki, nem tudom. Na, jöjjönek. Na. Megye fel valamelyik, és csináljanak fényképet vele. Hol kötötték meg a kötényt, vagy hát a ruhát? Hát van, amikor kötik meg balról vagy jobbról, de műk akkor a régiek műk hátul kötöttük, de mostanában, így meg én is csináltam ilyen viseletet is, de így balról. De azt hiszem, hogy hátul kötötte meg. De a nagyobbik leányom, amikor férhez ment, vitt el. Jaj, de szép. Lássuk. És ez a párna vége volt, Ezt is én voltam. És miért pont 9-et? Miért pont 9-et voltak nekik? Mert 9 párnát vittek, ezek a gazdák vittek 10-et is, 11-et is. Amennyi volt, ugye? De a szegényebbek azok vittek 9-et. Annak is dugja be a kezét bele, és mutassa ki a formát benne. Aztán vannak más formából is, nem csak pont ilyennek. Más formából is vannak. Ezeket mind el kellett, mind 4 szál volt, még és 4 üres közte. De itt minden szál közt, amikor felvett a türe, akkor egy szál mellett kötöztettem. Úgyhogy 4 van egy ilyen, van itt 4 nem tudom, hogy jól fontosan szemüveggel, itt 4 szál van, itt 4 szál, de közte itt is 4 van. És amikor ezt, tehát akkor így kivágtuk a formát, tudja, kivágtuk, szépen olyan zsillettel kivágtuk, és 2 szálot eres, 2 túlnól, aztán úgy szépen úgy... Mennyi idő alatt készít el egy párnahozat? Jó sokáig tartott, nem? Hát sokáig tartott. És tudja, hogy készítettem ennek a kisebb leányomnak, olyan szépen találtam készíteni, mert itt mind egy van, gyapjúval itt minden levettem, hogy készítettem neki ennek a kisebb leányomnak, és szép húzatot réjáljon. Arra Istenem, adjon is a Jóisten fiatalkorús, adjon is a Jóisten száll, ezt nem jött, hogy ilyen sok beteget gyógyítson meg. Második nap folyamán körbejártuk Visát, este pedig szálláshelyünkön a Palatkai zenekar tartott táncházat közösen a helybeliekkel.
Sajnos beszélek vele, mert nem tudom csak többet román. Pályádat тут багато. Lászke bényása fél kárja versigata. Lász Barbátus, bi. Ez a váltás. Ez a nem egy fósolunk ember. Nem, jó, hogy egy ilyen énekelni, amit énekelni. Мамалика присали, Алла тата да, ло парвали. Мамалика присали, Алла тата да. Mindenki ma bolond. Jaj, de romale. Ay, mucha male. Ay, de romesa. Ay, chocolesa. Harmadnapon Mácsingó náci palatkai prímás látott vendégül minket otthonában. Hasonlóan az előző estéhez a zenekar gyorsan, nagyon jó hangulatot teremtett. A Bánffy kastély Erdély egyik legnagyobb, az évszázadokon keresztül legépebben megőrzött főúri kastélya. Gyakran hivatkoznak rá, mint Erdély Versailles-ja. Boncida 600 éven át a Bánffy család birtokában volt. A kastélyt Bánffy Dénes kezdte el építeni 1650-ben a Dobokai vár köveiből. A kuruc szabadságharc idején mindkét fél pusztította a támaszpontként használt kastélyt. Az építési és helyreállítási munkálatokat a 18. század elején folytatták, amikor a kastélyt reneszánsz stílusban bővítették, majd 1748 és 50 között Bánffy Dénes kolozsi főispán barokk kastélyá építette át. 1944-ben a németek felgyújtották és kirabolták. Utolsó tulajdonosa Bánffy Miklós író volt. Szamosújvára az erdélyi örmények legfontosabb központja. Az örmény katolikus templom a főtéren található, jellegzetes osztrák barokk stílusban épült. 1806-ban első Ferenc császártól a legenda szerint, mivel nem tudta visszafizetni az örményektől aranyban felvett kölcsönt, egy nagy művészi értékű főoltárképet kapnak, Krisztus levételét a keresztről. Ezt Rubensnek tulajdonítják, de valószínűbb, hogy egy tanítványa készítette. A kalandos történetű kép 1999 óta látható ismét a templomban.
Szamosújváron a várbörtönben raboskodott 1873-tól haláláig Rózsa Sándor. Sírja a rabtemetőben van. Pántlikás kalapom fújdogálja a szél, köszönöm galambom, hogy eddig szerettél, most a másé lettél. Köszönöm a szíves csokokat, melyekkel orcámat sűrűn borítottad. Széles víz a Duna, keskeny palló rajta, ne menj át galambom, mert beese rajta. Ne menj át galambom, mert beese rajta. Nem esek a Duna vizébe, inkább esek rózsám vélet szerelembe. Eke Péterné, Simon Mária, Búza, 77 éves. A síralom völgyét én boldogan járom, koporsomba érve, én csak Jézust várom. Nem maradok én már sötét sírba zárva, enyém a szenvedő körök szép hazájó. Én utánom többet ne járjatok sírva, e bűnös világról nem vágyom én vissza. Meghalt az örökre a szívek számáról, enyém a szenvedő körök szép hazájó. Megvigasztal mindenkor, megvigasztal mindenkor, a muzsika szépen szól, megvigasztal mindenkor, megvigasztal mindenkor, a szép asszony meg az úr, megvigasztal mindenkor, megvigasztal mindenkor. Azt mondják az emberek, hogy Szerbiába ától menni nem lehet. Gyertek elő, szerbiai legények, de szegények. Hadd tudja meg a világ, meg a rendőrkapitány, hogy ki a legény Szerbiába igazán. Ezt nem tudják, én nem mondom. Patak mellett van egy fa, kis kertnice, friszket rakó.
Jaj, de boldog, aki egymás szereti. Három kislány kimegy a temetőre, mind a három letérdje fel a földre. Egy közülük esküváltan a népre, én is lettem katona szeretőre. Utolsó nap délelőtt néprajzi előadásokon vettünk részt Kolozsváron, délután pedig ismét székre látogattunk. 1717. augusztus 24-én Szent Bertalan napján a betörő ellenség, a tatárok 100 fő híján lemészárolta és elhurcolta a virágzó város lakosságát. A túlélők fogadalmat tettek maguk és utódaik nevében, hogy minden évben e napon böjtel és 3-szori istentisztelettel emlékeznek meg városuk mártíriumáról. Szék népe e fogadalmat máig megtartotta, és újból életerős közösségé vált, megőrizve hagyományait, viseletét, énekét és tánckincsét. Tamás Márton, az egykori széki kántor, szék legkiemelkedőbb táncos egyéniségének számított. Táncolt a széki legénység, meg a fiatalság mindegyiket. Tudtam. Na ez a izében van a kerbe, kántorkerbe. Ez mit vagyunk, akik táncolnak? Nehéz volt a gyepen táncolni a főben. Ez mi vagyunk a feleségemmel. Az én vagyok. Látom a lábomat. Nem hagyja az ember magát, hogy utolírjék. Aztán csináltok egy kört ottan, hogy térséget ottan, hogy tempózzanak. Egyszer észrevettem, hogy nem jól muzsikál, és leálltam. Azt mondják, hát tempózzak, mondtam, nem, mert csukságból, mondom, húzzam, mondom, Gyuri bácsi, mondom. Gyurica bácsi, úgy mondtuk, hogy gyere neki, Gyurica bácsi. Mondom, a csukságból muzsikál. Hát onnan tudom, hát tudom, én mondom. Aztán azt mondja, mit gondoltak, azt mondja, nekem azt mondja, az a gyerek nem fizet semmit. Aztán megnőttem persze, idő eltölt, aztán gyere azt mondja, mert itt volt ő neki a fészke, már így mondva ebbe az utcában, itt volt több legény. Aztán mindegyre itt volt a zenészünk. Aztán gyere Tamás, azt mondja, 20 nyelveli tempót. A fiatal nem gondol a jövőre. Azt hiszi, hogy úgy lesz egész végig, fiatal leszek, és nem fog baj érni, és nem fog hiány lenni, dehogy nem. Megöregeztek ti is. Aztán csodálnak benneteket, mint engemet. Igen. Reméljük, hogy legalább ennyire.